Hello, MC Léna műsora. Ez itt a egyszerű show Krisszel. Spontán szoba. Bocs, hogy nem vagyok plázacica, és nincsen műkörmő. Bocs, hogy nem járok kozmetikushoz, és nem tudatom a szemöldökön. Nem tetováltak magamnak lófaszt. Bocs, hogy nincsen műhajam. Bocs, hogy nem járok fodrászhoz minden nap, minden héten. Bocs, hogy nincsen pedikűrösöm. Bocs, hogy nincs naptáram, nem jegyzem be a naptárba. Mikor megyek a boltba, vagy a piacra. Bocs, hogy nem járok a piacra, mert utálom a tömeget, meg a sok szószátyár kis, hülye kis. De,